van egy ágy. Így néz ki ugye alapból a szoba. Körülbelül olyan 5-6 négyzetméter. Egy francia ágy. Vannak szekrényeink is. Egy gardróbok. Akkor itt van ez az én ágyam. Vannak konnektorok is. Lámpa. Hello, Dudu. Akkor egy külön buzi. Emeletes ágy. Akkor itt látható egy konyha. Itt pedig egy fürdőszoba. I never leave, oh. As long as she needs me, oh. And so much I've seen, great friends I've known, but no place I've been, no feels, oh. Like the way she sings. Let's start over. Get started now. Why are you running from your own crowd? Where are you going? And what you plan to do when you reach that